mehet. Már nem indítottam. Akkor ezzel játszott Herbie. Na, úgy gondoltam, mivel... Ide teszem így sorba. Igen. Ide kereket. Középre meg a malacot. Én a kockába szokottam. Hát középre a kockába. A kocka fölé nem is szabad rakni, mert lefejeli a... Meg a lássa. Mert az nem kell, nem dögöljön. De ha alárakod, amúgy is nem marad ott, tehát. Végzom. Vagyis ott marad, mert a kerekek bezárják. Na, ez itt a Bud Piggies 3, és úgy gondoljuk, aki nem ismeri, az megnézheti. Na, amíg Bence elmegy ruhát szedni, addig én folytatom. Online játék nem letöltve van. Hi! Én mondtam neki, hogy szedjek ki, hogy tudjam kiteríteni? Én mondom, mindjárt ez mondom. Na de el van az út, ha szeret. Ja? Hát igen, ezért jobb, ha... De mindig a sárkából szeret ezzel, amikor Na, most már... Oké. Van mikor ilyen bónuszpályákon 2 malac is kaphat akár. Tök jó nagyon. Ez most nem tudom miért lila. Mert eddig nem lila szokott lenni. És még nincs benne a malac. Addig tapasztalok. És amíg nincs benne a malac, addig nem érhetja ki a pipát. Vagy addig, amíg fel nem használták mindent, de abba benne van a... Ez is... A kucu. Kucu. Cuccola. Itt... Ja, cucucola. Basszus. Itt nem igaz, hogy... Na azért jó full verzióval játszani, hogy nyomunk. Cuccola. Az amúgy fanta volt. Azért jó eredetivel játszani, mert itt kéne valahol Hát a cuccolás pohárba. cucukólás. Na mindegy. Azért jó amúgy full eredeti verzióval játszani. Kérek, kösz. Bence, tess. Ilyen nem fanta. Nari. Mint Herbie-nek a pár kedvence a Dick, a Nari, meg a sárga. Hoppá, ide már 2 ilyen cucc kombót is lehet lerakni. Le lehet rakni. Pillangó. Lila szárnyú pillangócska. Menj le arra, hé, pusika. Igazi, tupatát, mútaháka, mútkúk. Ezt én is értettem. Hopp. Oda beakadtam. Akkor újra kezdés. Ja, van a full alap, mikor... Hogy... Ez alatt nincs semmi, ez akkor miért nem mozdíthat? Dick. És ez a full alapjárgány. Tudom, mi ez így ide hozzá szoktak csatolni egy ilyet. És mindenki azt mondja, hogy ez fontos rácsatolni, az itt leesik, mert menjél arra. Léci. Így benyomjuk egy kicsit ezt, és így. Meglökjük. Olyan, az első rész. Ja. Mert az első rész, csak ott már eljött három. Hát, akkor reset.
direkt azért nem állítom le a felvételt. Na, itt nem kell stoppát nézni, szerencsére, de megnézem azért, hány perce megy. 5 perce. Azért elég jó dolog. Hány percig mondod tovább? 15. Akkor vegyük lassan majd percet. Még van 10 perc, mit akarsz? Olyan 14 percnél leállítom majd a felvételt. Tehát ha az én csatornámat nézitek, akkor ne leszámítsatok 15 percnél tovább tartó videókra, max halad majd lesz kamerám. Hát, gondoltok arra, hogy milyen balfasz vagyok, én videózok, de még nem vettem kamerát, tehát egy TPP. Lancsa, ma oot zitten dat ik het tegen mij. Soha nem fogok Minecraftozni a Minecraft-t. Mondjuk lehet, hogy fogok. Nem fogok. Bence, majd csináljak Minecraft gameplayt, mikor ott G-Game-ben meg lesz a ház. Mondjuk nekünk otthon is lesz majd Dük! Az de durva, le kell rakni egy malacot és így magából. Az de full. Az konkrét. De hallod? 3 csillagos, nem úgy, mint Herbie-nek, mert neki soha nem volt meg az idő. Neked? Nem. Kinek? Herbie-nek. Hova? Mi? Mindegy. A reggel is voltunk állva. Ja. Hm. Sáros se volt belőle. Ja. Most direkt nem nagyon fogok beszélni, Mind lápítelingetek. hogy jobb legyen a gameplay, vagy akarjátok, hogy írogassak? Nem. Vagy írogassak? Akarjátok, hogy így beszéljek? Jaj, futóhomok! Futóhomok! Puff, az fel is robbant. Az a durva, hogy a játék is akadozik, meg a képernyő is. Hova? Hm? Hova? Na, mindegy. Elfogom már. Na, Hoppá, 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 hoppá! minket ez Itt már ezért kapunk, ernyőt. De hova rakjam? Tedd le üvét. Ja, már tudom, hova rakom. Eme oldalra, mert jegyezzétek meg, hogy ha ernyőt kaptok, akkor nem kell megnézni a videót. De ha nem tudjátok mire jó, a disznót azt mindig előre kell rakni, nem tudjátok mire jó, akkor ezt így ide felcsatolja. Nem? Oda. Ezt itt lerakod, mert ugye nekem kiszedte. Ide. És így ez a fék. Tehát benyomom. Bemarad. Hát úgymond így gyorsabb, így meg belefékez. Tehát ez ilyenkor jó. Most jöttél vele. Hát Töltük meg. baj. Nem túl sok. 5 basszus. 8 perc. 8 perc. Jaj. Nem baj. Az is jó. Mindjárt meg lesz a 2, mert azt a cuckombót is felszedi. És persze, hogy nem. Jó, hogy van, csenesen. Jó van, na. Bud. Pig. Víz. Amúgy mikor ilyen full verziónban ilyen bónuszpályákat játszunk, akkor ott hát nem tudom, itt mondjuk a bónuszpályákra. Ja, például annyit, hogy nekünk kell elindítani. Hát önmagától hiába várjátok, soha nem fog elindulni. De
Te jó Isten, azt szépen eldobta. Ide most nem kül, mert akkor visszafele tolja. De szép, és meg lesz a 3 csillag. Ez. Most ez még inkább nem gameplay, hanem... Hát ez maximum olyan...